Hétfő délelőtt Peti áll a ház előtt, melyik útra lép, komoly most a tét. Peti áll a ház előtt, szíve jobbra húzza őt, balra van az iskola, esze súgja, menj oda. De nehéz az iskolatáska, ilyen szép napos délelőtt. Peti áll a válaszra várva, hát ha lesz ki megszánja őt. Arra ment egy kis leány, Peti sosem látta tán. Az eszem helyett jobb, ha a szív vezet. Elcsillant a két szeme, inkább tartok ő vele. Elindult a lány után, bármi lesz is ezután. De nehéz az iskolatáska, ilyen szép napos délelőtt, és elindult fürgén a lába, ballagott a kislány mögött. Tisztelt közönség, tanárok, diákok, szülők, vendégek és természetesen kedves elsősök! Engedjék meg, hogy külön köszöntsem a Magyar Nemzeti Tanács képviseletében dr. Czünkovics Gábort, második a helyi közösségének tanácselnökét, Pap Lászlót, és a helyi közösség tanácselnökének helyettesét, Fazekas Róbertet. Köszöntjük Önöket a tanévnyitó ünnepségünkön. Ezen a napon sok szeretettel üdvözöljük az iskola összes diákját. Reméljük, kipihenve új erővel álltok itt, hogy megkezdjük a tanévet. Elsősorban azonban az elsősöket köszöntenénk. Ők a mai nappal csatlakoznak hozzánk, és most már együtt haladhatunk tovább azon az úton, amelyet már oly sokan kitapostak előttünk. Üdvözlünk hát titeket, és azt kívánjuk, hogy vidáman és lendületesen kezdjétek a ti első igazi tanéveteket. Elsőként tisztelettel felkérem dr. Czünkovics Gábort, iskolánk igazgatóját, hogy mondja el köszöntő beszédét. Kedves diákok, kollégák, tisztelt szülők, tisztelt vendégeink! Szeretettel köszöntök mindenkit a 2023-24-es tanév ünnepélyes megnyitása alkalmából, magam, iskolánk és a Magyar Nemzeti Tanács nevében is. Nem olyan rég megszólalt az iskolába hívogató csengőszó a nagyobb diákoknak, jelezve, hogy kezdődik az első óra. Az első pár óra nyári élményekről szólt, beszámolásokkal telt, ami azt jelenti számunkra, hogy jól kipihentétek magatokat. Felkészültetek az újabb kalandokra a tudás birodalmában. Az iskola újra és újra megtelik élettel, gyerekzsivajjal, így van ez rendjén. Tanítóitok, tanáraitok is vártak már benneteket, hetek óta készültek arra, hogy nektek az elkövetkező hetek, hónapok izgalmakkal, játékos tudásmegszerzéssel teli órák sokaságát szerezzék meg. Nagy szeretettel köszöntöm iskolánk első osztályba lépő kisdiákjait, akiket még az első napra elkísértek az óvónénik és a szülők is. Kedves első osztályosok, most hozzátok szólnék. Számotokra az elkövetkező napok csupa izgalmas felfedezésekkel telnek majd az iskolában. Az új tanév új változásokat is jelent mindannyiutok munkájában, életében. Elvárják tőlünk, hogy a tudás megszerzése mellett felkészítsünk benneteket a modern kor elvárásainak való megfelelésre. Az új tanév sok színes, élménydús programot tartogat számotokra a tanulás mellett. Reméljük, úgy érzitek majd a falak között magatokat, mintha otthon lennétek. Családias, vidám közegben. Iskolánk az elmúlt tanévekben belső és külső öltözékében is szépült, és szépül most is, lásd a tornatermet.
Ahhoz azonban, hogy ez így maradjon, rátok is szükség van. Hiszen miattatok értetek újul az iskola, ez a második otthonotok. Az iskola házirendjét ismeritek, már a nagyobbak, a kisebbek megfogjátok. És kérlek benneteket, hogy tartsátok be az abban leírtakat, magatok biztonsága érdekében, és azért, hogy ilyen szép maradhasson az iskola, milyen most. A következőkben szeretném bemutatni az osztályfőnököket. Elsőként az elsős tanítónénikot szeretném beolvasni, hogy kik is lesznek. Első A-osztály tanítónénie Mike Mária tanítónő lesz, az első B-osztályi Mészáros Boglárka tanítónő. A második A-osztály osztályfőnöke Szete Lili tanítónéni, a második B-osztályi Molnár Csilla, a harmadik A-osztályt Petres Ágnes tanítónéni fogja tanítani, a harmadik B-osztályt Lestár Antonovics Karolina, a negyedik A-osztály tanítónénie Kuruc Seffer Gabriella lesz. A negyedik B-osztályban pedig Barna Izabella fog az osztályfőnök lenni, napközis nevelőtanár Egri Bodó Brigitta. Kisegítő tagozatot Blazsik Tímea fogja vezetni. Az 5. A-osztály osztályfőnöke Karai Bagi Anita, az 5. B-osztályé pedig Pese Bencsik Tímea. 6. A-osztályfőnöke Szalunkovics Éva, a 6. B-osztályfőnöke Szabó Kiscsepegi Elva, a 7. A-osztályfőnöke Gáspár Hargita tanárnő. 7. B-osztályt Palágyi Krisztina vezeti, a 8. A-osztályt Csernai Boton tanár úr, a 8. B-osztályt pedig Kaszak Inga tanárnő. Így fogunk nekiindulni ennek az új tanévnek. Végezetül szeretnék köszönetet mondani iskolánk támogatásáért Magyarország kormányának, Nemzetpolitikai Államtitkárságnak, Magyar Nemzeti Tanácsnak, az Oktatási Titkárságnak, Topolya községnek, falunk helyi közösségének, és mindazoknak az adományozóknak, akik segítik az iskolának a mindennapi életét. Nagyon sokat köszönhetünk nekik, sokszor kis dolgokat kapunk, de nagyon sokat jelentenek, és itt az alkalom, hogy meg tudjam nekik köszönni ezt. Tartozom még azzal, hogy a Magyar Nemzeti Tanács nevében elmondjam azt, hogy az itt mögöttem felsorakoztatott ajándékokat, csomagokat, amelyeket a Nemzeti Tanács beiskolázási program keretében biztosít a magyar ajkú kisgyerekek számára Vajdaság szerte. Ezt mind a magyar kormány, Nemzetpolitikai Államtitkárság és a tehát a Magyar Nemzeti Tanács segítségével, támogatásával tudjuk itt mögöttem. És igazából az elsős tanulók mindent megkapnak, ami a tankönyveken kívül szükséges, az iskolatáskát, az összes minden, ami kell az első osztályban, hogy elinduljanak. Tehát a szülőknek ez óriási segítség, tudjuk, és ezt szeretnénk folytatni, és megköszönjük ezúttal is, hogy magyar osztályba íratták be a gyermeküket. És ezután akkor maradt egyetlen egy dolgom, az, hogy a 2023-as, 24-es tanévet ezennel megnyitom. Köszönöm szépen! Köszönjük, igazgató úr! Szeretnénk most megkérni titeket, kedves elsősök, hogy mutassátok be műsorotokat. Következzenek elsőként a református óvoda diákjai, majd a Bambi óvoda végzőseinek műsorát tekinthetjük meg. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jobbra, most vissza. Balra, most vissza. Előre, hátra, egy kalap, egy bot, egy esernyő. És 1, és 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Most jobbra, most vissza. Most balra, most vissza. Előre, hátra, egy kalap, egy bot, egy esernyő. Kánai Adél köszöntő. Anyám, anyám, az elrepült, a villanydrótra fecskerült. Készül már lassan messzire, talán a világ végére. Szállnak a napok, mint a szél, kerülve hull már pár levél. Ne
iskolát! Kerülte az iskolát! Sári, ne hozzá. Hát várj! Várás az óvodától, viharig vár a verseny. Most látom csak milyen szép itt, színes képek hófalon, virágtarkas cserepekben, játék földön, asztalon. Most játszottam 3 évig, nőttem, és velem nőtt a szék, a baba, a labda, az autó, tanultam verset, mesét. A csengőig ágaskodtam, most elérem könnyedén, és a kicsiknek most én mondom, te is megnősz, kisöcsém. Holnap már nem csengetek be, nem játszom az udvaron, de 3 év örömével megyek tovább utamon. Több értelme.
Szeretnénk köszönteni titeket. Következzen most Kerekes István, 4. A-osztályos tanuló szavalata. Felkészítette Kuruc Sepper Gabriella tanítónő. Kovács Barbara, fontos dolgok. Mindenféle fontos dolgok jutnak az eszembe. Például az iskolában van-e medence? Születben szabad-e felmászni a fára, és oda gesztenyefa beállni alája, ha csak egy kicsit esik a langyos nyári eső. Vagy lesz mindenkinél az udvaron esernyő. Van-e ott kedves, ügyes dadus néni, aki majd segít a cipőmet bekötni? A tanítónéni szeret majd engem. Ha jól tudom a leckét, megpuszilgat engem. Megfogja a kezem, ha sétálni megyünk, és az anyukám is eljöhet majd velünk. A tanítónéni az ölébe ültet. Ha nem tudok valamit, nagyon megbüntet. És ott is lesz szülinap, meg gyermeknapi móka, lesz-e ropi, süti, meg mindenféle torta. Mi vár rám az iskolában? Úgy szeretnék tudni. Legjobb volna mégis mindig itt maradni. Ivon Petra és Holló Réka következik most, akiket felkészített Ognjanovics Réka tanárnő. Fogadják nagy szeretettel! Szeretném megkérni Csáti Szabó Lajos, református lelkész, hogy kérjen áldást az új tanévre. Én azt kívánom, hogy egész évben így jöjjetek ide az iskolába, vidáman, szinte ugrálva, repesve az örömtől, hogy ebbe a nagymúltú iskolába járhattok, amely idős Kovács Gyula kántor tanítónk nevét viszi magával, és így szeretném köszönteni, mint egykori régi diák az itt megjelenteket, kedves tanárok, óvónők, szülők és diákok. Igazgató úrunktól nagy elismerés, hogy meghívott ide engem. Valamikor talán mi is így gyűltünk össze ezen az udvaron, bár inkább tanév zárón, és nem ilyen gyönyörű tanév nyitón, és arra már nem tudok visszaemlékezni, hogy az elsősöket hogyan fogadták, hiszen én nem lehettem közöttük, máshol kezdtem, de ez a múlt, mi a múlt vagyunk igazából, akik már felnőttek, ti vagytok a jövő. Isten gazdag áldása kísérjen benneteket, akár első osztályosként, akár második, vagy sorolja egészen a 8-osokig, és a tanáraitokra, illetve most kedves elsősök, az óvónőitekre és a dadanénitekre emlékezzetek vissza, hogy mit tanítottak nektek, ezt hozzátok most át ebbe az intézménybe, ebbe az iskolába, és így adunk hálát értetek Istennek, hogy vagytok, hogy létezik még Bácskosútfalván magyar anyanyelvű iskola, hogy vannak tanárok ebben az intézményben, és mindenféle feladatot ellátnak, hogy van óvoda, úgy mint református és állami is, hogy mindez Isten kegyelméből működhet, hogy itt lehetünk ma mi is, és végül egyetlen egy igével szeretnék búcsúzni, azaz köszönteni benneteket, hiszen ez nagyon fontos ige, mert Pál apostol helyez az ifjú Timóteus lelkére, és mindannyiunkra szól, akár most kezdjük az iskolát, akár régen befejezzük, vagy befejeztük, akár tanítunk, akár pedig diákok vagyunk, ez pedig így szól. De te maradj meg azokban, amiket tanultál, és amik rád bízattak, tudván, kitől tanultad. Nagyon fontos az, amit Isten embereken keresztül üzen nekünk, fontos az élő ige szava, fontosak azok az emberek, akiket az Úr utunkon megenged, hogy irányítsanak minket. Hát ilyenek a tanárok,
és engedjétek meg, hogy ez alatt a 8 év alatt itt, ebben az iskolában ők igazítsanak benneteket útba, és majd az Úristen áldjon meg benneteket utatokon, ezen a tanulási úton, és aztán odakinn a nagyvilágban, az életben is. Ezt őtőle kérjük, hogy így legyen. Köszönöm szépen! Most pedig szeretnék egyenként is bemutatni iskolánk új diákjait. Kérem Pap Lászlót, Szűnkovit Gábor, Csernyik Ilmát és a tanítónéniket, Mike Máriát, Mészáros Boglárkát, hogy közreműködésükkel köszöntsük elsőseinket, immár az Idős-Kovács Gyula általános iskola tagjaiként. Diákjait szólítani. Elsőként is Antonovics Maja. Balázs Alen. Bedics Linda. Csáti Szabó Réka. Hallgató Nelly. Józsa Dániel. Kovács Patti. Mészáros Léna. Palusek Mia. Pátrik Hanna. Polacek Klaudia. Sípos Patrícia. Kápai Márkó. Tosaki Patrik. Urbán Alen. Burdeja Noémi. Szeretettel köszöntöm én is Önöket, szólítanám az első B-osztály tanulóit. Ábrahám Áron. Bál Zsejke.
Burány Szintia. Dudás Sára. Forró Jászmin Lea. Hamar Hanna. Holló Kincső Lilian. Ivanovics Dragica. Kósa Kiara. Lestár Erik. Ognjanovics Predrag. Sebők Léna. Simon Ádám. Sós Lilian. Varga Lázár Zénó. Szia, gratulálok! Tessék, gratulálok! Varga Maja következik. És várjuk ide Veszelinovics Innát. Gratulálunk! Tessék! Együtt maradunk. Személyes alsózóan menni fogunk szintén. Maradjatok itt velem, ne szaladjatok el sehova. Tanévnyitó műsorunk ezennel véget ért. Kezdetét veszi tehát az új tanév. Viszontlátásra! Egyik hétfő délelőtt Peti áll a ház előtt, melyik útra lép, komoly most a tét. Peti áll a ház előtt, szíve jobbra húzza őt, balra van az iskola, esze súgja, menj oda. De nehéz az iskolatáska, ilyen szép napos délelőtt. Peti áll a válaszra várva, hát ha lesz ki megszánja őt.
sem láttatám az eszem helyett, jobb, ha a szív vezet. Elcsillant a két szeme, inkább tartok ő vele. Elindult a lány után, bármi lesz is ezután. De nehéz az iskolatáska, ilyen szép napos délelőtt, és elindult fürgén a lába, ballagott a kislány mögött.